Most kezdődik a Nevelj Podcast műsora! Sziasztok, Andrea vagyok. Ma a meséről és a meseolvasás fontosságáról fogok beszélni nektek. Miért fontosabb az, hogy felolvassuk a mesét a gyereknek? Hát egyrészről azért, mert együtt vagyunk. Ilyenkor elmélyül a szülő és a gyerek közötti kapcsolat. A mai rohanó világban a munka, iskola és óvoda mellett az esti időszak az, amikor együtt tud lenni a család. Ilyenkor van idő leülni és mesélni. Ezt megszokja a gyerek, várni fogja, és később ez egy biztonságérzetet fog neki adni, hogy minden este leülünk mesélni neki. Felmérések szerint egyre kevesebb szülő mesél a gyermekének. Viszont a gyerekek egyre inkább otthon mozognak a mesefilmek, illetve a számítógépes megjelenítés világában. A személyiség kialakulásában a mai világban most már nem csak az óvoda, az iskola és a család, hanem az interaktív média is részt vesz. Ez nem feltétlenül mindig jó. A mese nagyon fontos a gyerekeknek, és nem mindegy, hogy milyen úton kapják meg. Felolvassuk neki a mesét, vagy pedig mesefilm formájában megnézik. Persze a szülő hazamegy a munkából, ilyenkor könnyű leültetni a gyereket, nézzél egy fél órát, egy órát mesét, addig van idő egy kicsit pihenni, beszélgetni, rendet tenni, vagy bármi mást csinálni. Viszont a gyerek nem tud kérdezni. Ez fontos, hiszen miközben a mesét nézi, kérdések merülnek fel a gyermekben. És nem biztos, hogy meg tudja kérdezni, mert nem biztos, hogy ott vagyunk. Vagy hogyha éppen meg is kérdezi, nem biztos, hogy látjuk, nem tudjuk, miről van szó, nem tudunk neki válaszolni. A mesénél nincs megállj. Ott megy tovább a történet, így nincs idő arra, hogy a gyerek megálljon, és kérdezzen, és megértse. A mesefilm végén nem biztos, hogy emlékszik a kérdésekre. Így bármilyen kérdés is felmerül a gyermekben, nem tudjuk, hogy hova teszi el a látottakat a kisgyerek a fejében. Viszont a meseolvasásnál ott van idő megállni. Ott tud kérdezni, hogyha nem érti a történetnek a fordulatát, vagy hogyha olyan szavakkal találkozik. Ugyanis a meseolvasásnál a szókincs bővül, nagyon bővül. Mert az írónak oda kell figyelni azt, hogy ne legyenek szóismétlések. Ezért rengeteg szinonima szót használnak a mesékben. Így egy mese felolvasásnál a gyermek meg tud állítani minket, és megkérdezni, hogyha egy szót nem ért, hogy mit jelent. A mesefilmeknél erre nincs lehetőség. Nem is figyelnek oda annyira erre a készítők, így a szókincsük se bővül úgy. A meseolvasás a gyermeknek nagyon megmozgatja a fantáziáját, hiszen neki kell kitalálnia, hogy néz ki a helyszín a történetben, a szereplők hogy néznek ki, illetve hogyan grimaszolnak. Bizonyított, hogy azok a gyerekek, akiknek sokat olvasnak fel mesét, sokkal kreatívabbak és jobb a probléma megoldó képességük, ami azért a jövőt tekintve igencsak fontos. Fontos jelzés az is, hogy a mese olvasása közben miket kérdez a gyerek. Ez utalhat arra, hogy mitől fél, mitől szorong, vagy éppen mi lelkesíti. Bármit is kérdez a meseolvasás folyamata közben a gyerek, érdemes azzal kapcsolatban később beszélgetni vele. A gyermek a kedvenc meséit, ha 100-szor kéri, hogy olvasd el, akkor olvasd el neki. Lehet, hogy a szülő már marhára unja, már kívülről fújod az egészet, a hátat közepére se kívánod. Viszont a gyereknek a mese fontos válaszokat tartalmaz, amik kérdésként megfogalmazottak ő benne. Hogyha folyamatosan újra meg újra megnézi a mesét, azok a válaszok beépülnek, ezáltal sokkal kiegyensúlyozottabb és magabiztosabb is lesz a gyerek. Napi 10-15 perc meseolvasás olyan sokat adhat a gyereknek, amit a mesefilmekkel lehetetlen megadni. Ez nem azt jelenti,
hogy ne nézzen soha mesefilmet a gyerek. Én csupán rávilágítok a mese felolvasásának fontosságára. Egy mesefilm nézése során nagyon fontos az egyensúlyt megtalálni, hogy mennyi mesefilmet néz a gyermek, vagy éppen mennyi számítógépes játékot játszik a gyerek, mennyit játszik egyedül a gyerek, illetve mennyit játszik kint az udvaron. Ennek meg kell találni az egyensúlyát. A mesék beszélnek. Beszélnek életről, halálról, sikerről, bátorságról, csalódottságról, félelemről, és még sok minden másról. Olyan dolgokról, amik az ő kis életükben is jelen lehetnek, és nem feltétlenül beszélnek róla otthon. A mesék utat is mutatnak ezáltal, ugyanis a mesékben történő cselekvés, ami probléma, ott a meséknél megmutatja, hogy hogyan lehet megoldani ezt. A gyermek rájön arra, hogy ezt az életben is meg lehet oldani. Illetve a mese meg is mutatja, hogy hogyan tudja ezt megoldani. A mesék nagyon fontosak az érzelmi és az értelmi fejlődés szempontjából is a gyereknek. Viselkedési mintákat is mutatnak. A mese vágyteljesítő, kompenzáció, vigasztaló és gyógyító hatású. Amikor a gyereknek felolvasunk egy mesét, az elképzelt képek alapján feloldják bennük a feszültséget. Éppen ezért nagyon fontos, hogy egy beteg gyereknek olvassunk fel mesét. Illetve az esti mesék is nagyon fontosak, ugyanis ezáltal, az esti mese által a napi feszültséget fel tudjuk oldani a gyermekben. Nagyon fontos az is, hogy olyan meséket válasszunk, ami a gyerek életkorának megfelelő. Szóval még egy nagyobb gyerek tudja, hogy nincs hétfejű sárkány. Addig egy 3 éves gyerek még elhiszi, hogy van. Elhiszi, hogy léteznek szörnyek a sötétben. Egy nagyobb gyerek már nem. Szóval nagyon fontos, hogy a mese hosszát, az összetételét és a története az megfelelő legyen a gyermek életkora számára. Egy 3 éves gyerek már meg tudja különböztetni a jó tündért és a rossz tündért. Egy kisebb gyerek még nem feltétlenül. Ugye a mesében megtanulják, hogy mi a jó és a rossz. Megtanulják a népi kultúrákat, a szokásokat, a társadalmi jelképeket, illetve a közösségek gondolkodási módját is. A meséken felnövő gyerekek fantáziája sokkal gazdagabb, változatosabb és kreatívabb, mint azok a gyerekek, akik kevesebbet, vagy éppen egyáltalán nem kaptak. Azok a családok, ahol több nyelv mozog folyamatosan, többnyelvű családok, ott érdemes minden nyelven mesét felolvasni, lehetőleg minden nap. Ennyit akartam mára elmondani, remélem tetszett és hasznos információkat találtatok benne. További szép napot, ne felejtsetek el feliratkozni, sziasztok!